kiszédíti a fejed. Azt mondja, hogy szeret, de csak a pénzedre megy. Ha nem vagy te gazdag és nem vagy divat buzi, nem kapsz te semmit, maximum csak 3 puszi. Csak pénzed kell neki, azt húzza mellette mindenki szétkúrja. Nem értem én, hogy miért a pénz, amiért te érsz. Tudom, hogy egy új ruhát kész. Nem kapta semmit, megy már innen. Körülbelül ez az Nikó szintes. Pinkes az arcod és szőke a haja. Cilikon cici és feltöltött haja. Nem telik erre, nem telik arra. Retróz arra, cool és becska. Ez legyen rajtad és jó vagy nála. Megkapod testvéred éjszakára. Metroszexuális, fiúk a books. Az ágyban valami biztosan tudsz. Szalunk a szobókkal, kezdődik a móka. Gyertek pávák, álljatok sorba. Minden lány csak játszik és szédíti a fejed. Azt mondja, hogy szeret, de csak a pénzedre megy. Ha nem vagy te gazdag és nem vagy divat buzi, nem kapsz te semmit, maximum csak 3 puszi. Minden lány csak játszik és szédíti a fejed. Azt mondja, hogy szeret, de csak a pénzedre megy. Ha nem vagy te gazdag és nem vagy divat buzi, nem kapsz te semmit, maximum csak 3 puszi. Ha elmész egy buliba és senkit nincsen, rázod a senked, nem egy maga szinten. Megállsz egy fasit, aki gazdag félre, elvitetted magad a nyilvános WC-be. Bulinak vége, kezdődik újra, lelkiismerető, nem nagyon fúrja. Szarik a világra, neki csak a pénz kell, kéreti magát, testvérem nézd meg. Májlipen írjatok kommenteket, beszerepeltük ott a jelöljetek. Retusát képek, ki vannak rakva, megtartóban, ki van pusítva. Teljesen mindegy, írjatok alá, Krisztokító, nem kell kabá. Mennék ki, hiába fázol, megteszem bármit, bármikor és bárhol. Rázába vagy, éjjel és nappal, 10-10 otthon, hogy semmit ne kaptam. Stúdió, Bad Beach, Kaméleon, tök mindegy volt, de miniparszon. Minden lány csak játszik és szédíti a fejed. Azt mondja, hogy szeret, de csak a pénzedre megy. Ha nem vagy te gazdag és nem vagy divat buzi, nem kapsz te semmit, maximum csak 3 puszi. Minden lány csak játszik és szédíti a fejed. Azt mondja, hogy szeret, de csak a pénzedre megy. Ha nem vagy te gazdag és nem vagy divat buzi, nem kapsz te semmit, maximum csak 3 puszi.